És az jól érted, hogy a mikrofon Jaj. gyakorlatilag... Virág, nyugodj meg, most arra szeretnélek kérni, Virág, hogy mondd meg azt, hogy mi az a leges-leges legkedvesebb szám, ami egész életedben a Mária, nem a Luisa utcában a legeslegjobb volt. Szia, csácsó, hello. Nem tudom. Szám. Gondold át, Virág, ez nem az. Jó, elmegyek pisilni, és elmondom. Nem, nincs annyi idő ezt. Most meg kell Miért mondanom. neked mi? Nekem én nem sírok már többet. És mennyit gondolkoztál ezen? Reflexből jött azonnal. Ha megkérdezni tőlem valaki, hogy mi a kedvenc számod, akkor azt mondanám, hogy én nem sírok már, érted? Hiába mindennek, ami szerelmünknek már vége. Ezt a számot küldöm mindenkinek, aki szereti Dögös Robikát és az Égi Stúdió videókiadványait. Hallgassátok szeretettel!